lassan töltenek be a srácok. Előjáróba egyébként te mire gondolnál a meccsel kapcsolatban? Hát én óvatosan fogalmaznék, hogy mondom, hogy nemzetközi tapasztalatunk még kevés van, úgyhogy ez a legfontosabb, hogy tapasztalatgyűjtés meg legyen. Kíváncsian várom én is, hogy hogyan fogunk teljesíteni. Remélem, hogy egy jó és szoros meccset sikerül játszanunk. Hát nézzük akkor, mert ugye hoppá, rögtön ugye a Juventus-szal kezdett az izraeli Red, jól hallottam a nevét? Ron, ha jól Ron, emlékszem. Ron, igen. Valóban. Egyébként majdnem eltaláltam, tehát azért három betűből egyet azért büszkeleltek magamra, azt gondolom. Közben ugye jött egy gyors pauz. Minden esetre az már most kiderült nekem így a mérkőzés néhány első másodpercéből, hogy itt azért Karesz megpróbálja letámadni elég erőteljesen ellenfelét. Igen, abszolút, és hogy úgy látom itt a PES-ben, sokan választják ezt a három csatáros felállást, úgyhogy ez tűnik itt a leghatékonyabbnak egyelőre. De a két játékos három csatár alá fel. Így van, na most viszont lehet, hogy elindíthatja az első akcióját. Kemény védekezés. Pillanatra azt hittem, hogy fúj a játékvezető, de hál' Istennek nem így történt. Ú, viszont ott marad egy rés, és a bepassz után. De nem adja meg a játékvezető, mert les. És ez egyértelmű les volt igazából, mert ugye bőven előrébb tartózkodott. Támadó, úgyhogy végül is maradjunk annyiba, hogy sikerült megúszni. Ugye ez nagyon fontos, mert ezt azért a futball játékokban mindenképp el lehet mondani, hogy a védekezés az nem könnyű, de most nézzük, mert már a másik kapu előtt ott van az akció, de sajnos nem sikerült lövéssel vagy fejessel befejezni. Szóval, hogy a védekezés nem egyszerű azért, és úgy látom a PES-be is azért elég sokat kell gyakorolni. Ugyanígy látom, hogy te egyébként. Hú, viszont ott... helyzetbe kerülni. Igen, és... sikerült is letarolni egy támadót, és Cristiano Ronaldóval áll oda a labda mögé, de aztán vált. Minden igaz, akkor váltott, így van, Ronaldo már ott van a sorfal mellett. Nem sikerül lepasszolni, ez így jó. Ez megint egy kemény ütközés volt ott időközben. Matuidivel azonban sikerül megtartani a labdát. Szép volt azonban. Így ez a szerelés. Suárez. Egyébként a Barcelonának hozzáteszem azért eléggé ütős támadósora van, tehát ez a Messi, Griezmann, Suárez hármas azzal azért, akár hogyha a kontrára gondolunk például, de akár a technikájuk miatt ugye egy lassabb, építkezősebb, passzolgatósabb meccs alapján is bőven van bennük spiritus. Igen. Úgy gondolom, hogy Karesz ezekbe a kiugratásokban erős. Meglátjuk, hogy sikerül-e valami csatát megjátszani. Ez jó volt. Jordi Albával lépett ki. Ugye? A Barcelona bal hátvédje, és egyébként törhet is előre. Egy picit sokat várt, és már is nem sikerült ugye továbbítani a labdát, pedig ez nagy lehetőség lett volna. És most viszont Jordi Alba, aki nincs ott a helyén, Langley-on ne, de Matuidi bekapja, és aztán ott van! Az ő bepasszolásából az eddigi legnagyobb helyzet, de ebből sem lesz gól, és még csak bele sem kellett érnie kapusnak. Jó nagy egyébként a különbség a labdabirtoklást illetően, 61%-ban van ugye Ronnál egyenlőre. Hoppá, ez így jó lehet! És ott a gól! Vezetünk! És ha minden igaz, akkor ez nem volt les, így van. Na, jó kezdés megvan. Így van. Egyébként ez általában, persze lehet azt mondani, hogy ugye jótékonysági kupa, meg barátságos meccs, meg hasonlók, de azért szerintem mindenki tudja azt, hogy a futballban nem igazán létezik ilyen. Tehát amikor így legyen szó a virtuális meccsekről, hoppá, viszont rögtön ott van az egyenlítés. Ha minden igaz, akkor Ronaldo volt, aki így van, ki nem fülesen mond, ki tudott lépni a védők között. Szóval, hogy nincs nagyon a futballban szerintem olyan, hogy ne tennéd magadod a 110%-ig, főleg, hogyha tényleg a saját nemzetedet képviseled, és úgy próbálnál meg ugye, a lehető legjobbat kihozni magadból. Van Ucsin
nem tudott átmenni, és ez viszont egy óriási kiugratás. Hatalmas, üres terület Dybala előtt. Jön a passz! Minden igaz. Megint Ronaldo volt az, de... Igen. Kifejezetten veszélyesen játszik az ellenfél. Így van. És ha jól látom egyébként, akkor itt a széleken tud elég jól operálni. És nagyon komoly dolog történt ugye előbb is, mert Jordi Albával fölment. Várjunk egy kicsit, hogy mi lesz majd ebből. Külsővel ez így hosszú. Szóval, hogy előbb ugye Karesz fölment Jordi Albával, mert szerzett egy labdát, és ugye így a bal hátvédje posztján nem maradt senki. És rögtön ugye Ron indította ott szélen. Támadóját bepasszolta Matuidinek, és onnan már megvolt a óriási helyzet. Szóval ezekre figyelni kell, és most előbb is, ugye, most a másik oldalon, ugye, bal oldalon sikerült egy nagyszerű indítással, majdnem megint egy elképesztő. Szerintem a labdát picit jobban meg kellene tartanunk, abban kéne picit feljavulni. Most azt nézem közben, hogy jön a visszajelzés, hogy akadozik. Igazából néha a bejövő jel az, ami megáll, de nálam most folyamatosnak tűnik. Remélhetőleg, hogy ezt időközben... És hogy csak a jel akadozik, vagy maga a meccs? Maga a meccs áldogál meg igazából időközönként nálam is. Hát ez könnyű, hogy izraeli játékossal nem a legjobb a kapcsolat. Igen, ez a másik, hogy még az is lehet, hogy maga a meccs is egy picit, ugye, fura. És aztán pedig ez meg így fölé szágult. Tényleg mi a helyzet az internet azon részével, amikor tényleg így az ember mondjuk nem egy magyar játékos ellen játszik? De mit tapasztalsz? Én semmilyen szinten nem tapasztalok jó dolgot, ha... ha külföldi ellen játszunk, úgyhogy én nem nagyon vagyok igazából elégedett a kapcsolatokkal, meg a szerverekkel. Főleg ugye a FIFA-ban, de a PES-ben is szerintem hasonlóképpen, ahogy én ugye próbáltam. Úgyhogy ezen a téren szerintem még van fejleszteni való bőven. Na, ez érdekes. Igazából, úgyhogy itt lehet látni egyébként, hogy egy-egy kapura tartó lövésből sikerült, igen, ugye. Igen, abszolút helyet állunk eddig. Úgy igen. Látom. Hát viszont ugye, akkor a játékosok is kicsit megsínylik azt, hogyha nem minden. Ugye kóser, mármint hogyha egy picit is. Na, viszont ez így nagyon nagy szerencse nálunk, csak nem érkezik bent középen senki. Mármint ugye Karesz játékosai közül. Ez viszont egy jó labdaszerzés. Busquets lehet lőni, inkább nem. Passzol, és gyönyörűen el tudja tenni a kapus mellett. Ott van a következő találat. Ezzel pedig megvan megint a vezetés. Na most szép kiugratás, az megvolt. Igen, és megint egy nagyszerű labdaszerzés után sikerült ez. Ez így egyelőre jó. Abszolút. Tehát főleg, hogyha a kezdést vesszük alapul. Ez viszont egy egészen elképesztő passz volt amúgy. De nem nézzük meg a végét, mert az a bejátszás, ez zseniális volt. De Ronaldo tévedett egy picit. Milyen kemény összetartások vannak. Igen, azt nézem én is, hogy nem nagyon kímélik egymást. És hát továbbra is egyébként hozzáteszem, hogy aki Twitch-en nézi, az természetesen támogathatja az OMS, az Országos Mentőszolgálat munkáját, hogyha a lenti linkre kattint Bernardesi közben. Ezt is sikerül most szépen levédeni. Bármennyire könnyű egyébként elmenni ott szélen, azért a beadásokkal nincs egyszerű dolga egyik játékosnak sem. Én úgy leszem észre, mint egy picit késés lenne, ugye, mert két dolog tudja a játékosok dolgát megnehezíteni. Egyik, hogyha ugye a szaggat a játék, amit néha azért lehet is látni. Másik meg, hogyha később történik ugye az, amit az a gombnyomás, amit lenyom az ember, azt később jelenik meg a képernyőn, tehát delay van. És úgy látom, hogy most azért
ez az utóbbi is nehezíti a játékosok dolgát. Igen, az mindenképp, tehát az nem egy, hogy mondjam, kellemes dolog, amikor az embernek még arra is figyelnie kell, hogy ne adj Isten, mondjuk akár csak néhány tized másodperccel hamarabb kell ilyen nyomni ugye a gombot, mert akkor már, most hogyha azt minden passzál, hozzáveszük például most is, hogy egy pillanatra, olyannyira szuper lassítás a dolog, hogy meg is áll. Hoppá, ez viszont egy óriási bepassz, még nagyobb védéssel. Nincs meg az egyenlítés. És akkor itt lehet, hogy közben változás lesz mindkét félnél. Szóval visszatérve arra, tehát hogyha akár csak egy tized az, ami ugye a késést eredményezi, de ha az minden passznál fennáll, akkor már előre gondolkodni, ugye nyilván alapból ezek a játékosok megpróbálnak, tehát itt nem az aktuális passznál jár igazából az eszük, hanem két-három vagy akár még több passz, lövés, hasonlók, kell elképzelni, de amikor ezekre ráteszel egy-egy tizetet is akár, akkor már az egész felborulhat. Közben a szögletet sikerül kiütni. Viszont gyorsan visszaszerzi Ron. Tehát egyelőre ő van a hátrányba is. Ha jól láttam, igen, akkor mindkét oldal cserélt. Ez így szép volt, de kellett ez. Aztán Sergi Roberto, ezt nem kellene itt elkönnyelműsködni. Jaj ne, Ronaldóval sikerül labdát szerezni, de a rövidet azért zárta a kapus. Ez most azért kellemetlen volt. Sőt, jön vissza a labda. Nagyon rákapcsolt most az izraeli játékos, és Ressznek azért figyelnie kell. A rövidre érkező labda, és megint, hogyha jól láttam, akkor Ronaldót játszotta meg, de visszanézni már nincs esélyünk. Ter Stegen rúgja ki. Hát igen, nem értem, Ronaldóra játszik, de ez tulajdonképpen érthető. A világ egyik legjobbja, szerintem ebben a játékban is az egyik legjobb, hanem a legjobb. Igen, azért nem véletlen, hogy ugye rá azért megpróbálnak játszani többet. Messivel mi a helyzet egyébként? Őt mennyire tartod a játékban erősnek? Ő is szerintem sokkal erősebb, mint a akár csak a FIFA-t nézik, vagy a PES-t a korábbi verziókban idén. Uh-huh. Szerintem elég jól használható. Viszont most nem sikerül Karesznek támadásokat építenie. Nézzük. Hát a másik oldalra, és így, hogy az egyik védő ott beleér Jordi Alba, ugye azt jelentett, hogy erejét vesztette a labda, majd Tüdi mennyire komolyan állította meg ott az előrenyomulását, hoppá! És ez így döglet lesz, ha minden igaz. Igen, egyébként a megáll, de a hang az megy tovább, tehát itt valószínűleg, hogy szinkronizációs problémák lesznek, és az utolsó pillanatban jött ki Ter Stegen a kapujából, és vágta el onnan az ötösön belülről. Ez nagyon kellett. Most azért itt elég forró a talaj Karesz lába alatt, mert hogy ugye vezet 2-1-re, de több lehetősége volt ugye az izraeli játékosnak. Dembélével azonban ki tud lépni, ez így zicser. Akár el is dönthetné a meccset, de kapufán landol a labdája. Igen, egyébként nagyon szépen csinálta, de picit hibázott, vagy hát nem volt pontos, inkább maradjunk annyiban. Picit pontosabb akkor. Hoppá, ez viszont egy nagyszerű labda beközépre, és ott van az egyenlítés. Szinte a kapus kirúgásból született meg. Ez a futball törvényszerűség, hogy kimarad a 100%-os helyzet az egyik oldalon, a másik oldalon rögtön büntetnek, tehát... Igen, egyébként a focinak az egy teljesen mindegy, hogy hol játszott. Tehát lent a grundon, vagy egy legnagyobb stadionba, vagy virtuálisan. Ez nagyon sokszor előjön, hogy így... Van még egy idegesítőbb változat, amikor sorban hagyott ki a nagyobbnál nagyobb helyzeteket, és akkor jön az ellenfél, és mondjuk pontrúgásból, vagy valami hasonlókból betalál. Az még ilyen érdekes szokott lenni. És hát ugye 80. percen túl, tehát nincs már sok.
És egyelőre ez így 2-2. Nem volt les. Erre figyelni kell. És ha minden igaz, így van. Igen, elől felszedi Ter Stegen. Döntetlen, akkor hosszabbítás következik. Tehát mindenképp akkor el kell dönteni, hogy ki nyer. Hát. Az biztos, hogy nagyon, nagyon egy szinten van egyébként a két játékos. Tehát így az látszik, hogy nem, nagyon kevesen fog múlni ez a mérkőzés. Ez egy jó kényszerítő. Suárez! Viszonylag középre ment, és emiatt igazából nem sikerült a harmadik gólt megszerezni. Rakitic még egyel tovább, és megint oda lépnek. Úgyhogy most a lövés sem jött össze. Suárez duplája az egyik oldalon, ugye Karesznél, és Ronaldo és Higuaín a másik oldalon, de akkor 2-2, és ezzel nincs vége, tehát megyünk tovább. Na hát a látottak alapján. Hát az nagyon komoly meccset játszanak, az az igazság, tehát nagyon nagy meccs szerintem. Igen, és ahogy azt én néztem egyébként, hogy voltak jó momentumai egyébként Karesznak, mert hát egyrészt nem a véletlen műve, hogy 2 gólt lőtt, de az izraeli játékos azért mezőnyben is többször tudta uralni ezt a meccset, ugyebár. Igen, de úgy látom, nincs hosszabbítás, akkor mégsem. Lehet, hogy 2-2, és akkor a következő meccsnek a végeredménye, ha esetleg ott is döntetlen, akkor ott lesz a... Igen, nagyon úgy tűnik, hogy akkor végül is tényleg 2-2. De ugye el kellene dönteni valahogy, mert ugye best of 3 van. Hát ugye a nagy kérdés az, hogy a döntetlen után végül is, mert az szokott működni más versenyeken, hogy a döntetlen az ugye döntetlen, és hogyha több meccset kell játszani, akkor a másik meccs, hogyha az bármelyik félnél eldől, akkor az egyik döntetlen, a másik győzelem, és ez azt jelenti, hogy ugye, hogy akkor az a csapat gondolom, hogy tovább. Hosszabbítás is 11-es sugásokat kellett volna játszani, azonban most már aranygóllal fogják valószínűleg eldönteni. Meglátjuk, ugye? Akkor a következő meccsünk, de várjuk még ki a végét, bár egyelőre. Úgy tűnik, hogy... Itt nézem az adminokat is, hogy mit írnak. Írják is, hogy a kapcsolat az nem volt az igazi, finoman szólva. Akkor valószínűleg egyébként az lesz, hogy nem Igen. A közvetítés vonalában, vagy a nézőknél volt a probléma, hanem... Sajnos a valóság. Igen, tehát a két játékos is egy picit megszenvedte, hogy itt a két félnél nem volt megfelelő. A kicsit a vetítésre hasonlított, de... Igen. De a végén milyen meglepő lehetett, hogy jé, 2-2, és akkor jó, az egy döntetlen. Közben azért Igen. Én még azt is megosztanám itt a nézőkkel, hogy lesz nekünk egy menetrendünk, ugye? Ami azt jelenti, hogy ahogy azt a mérkőzés előtt már elmondtuk, hogy ugye a csoportmérkőzések során Izraelen kívül még játszunk Portugáliával, illetve ugye Szlovákiával. Portugáliával május 20-án, az is egy szerdai nap, este 20 órától, tehát egy hét múlva. Szlovákia ellen pedig tulajdonképpen 2 hét múlva, május 27-én, szintén egy szerdai napon este 20 órától játszunk majd, úgyhogy ezeket majd érdemes beírni a naptárba. Egyébként itt az történt, hogy az izraeli játékosnak kellett volna beállítania, hogy legyen hosszabbítás is 11-es, azonban ezt ő elmulasztotta. Úgyhogy emiatt nem tudták lejátszani. Tehát a gond az nem a mi oldalunkon volt. Aha. Na az érdekes viszont. Mert akkor így jön a kérdés, hogy mit lehet ilyenkor kezdeni. Igen, azt tárgyalják most az adminok is.
De valószínű, hogy aranygól lesz. Hát meglátjuk, azért az aranygól az régi szép emlékeket idéz amúgy, mert az egy nagyon, nagyon hát érdekes, megkérdőjelezhető, meg stb. Rendszer volt. Én viszont azt gondolom, hogy az egyik legszínesebb érája volt egyébként a modern futballnak, mert tény, hogy a bírókra, a játékosokra, mindenkire nagy terhet rótt, ugye, mert hát ha véletlenül, ne adj Isten, az aranygól mondjuk nem teljesen szabályos körülmények között születik meg, akkor azért azt lehetne magyarázni, meg hát nem egy kellemes dolog. Bár én azt gondolom, hogy ha magasabb szintre jutna egyébként a videóbírónak az alkalmazás, akkor simán be lehetne vezetni, mert akkor azt gondolom, hogy sokkal magabiztosabban lehetne megítélni, meg igazából egyáltalán ezt a rendszert alkalmazni, hogy egyetlen gól dönt a hosszabbításba, és azért valljuk be, hogy nem tudom, pikánsá tette azokat a meccseket. Ugye, 2000-es Európa-bajnokságnak a döntőiben például ugye Franciaország aranygóllal nyert Olaszország ellen. De ugye 96-ban szintén aranygól döntött, így van. Úgyhogy és azok tényleg olyan momentumok, hogy azok különlegessé teszik a mérkőzést. Akkor ezek szerint, ha jól értelmezem, hogy ez a meccs maradt 2-2, és lejátszanak egy ilyen aranygólos verziót? Igen, 2-2, és ugye aranygólos verzió pontosan, aki most gólt lő, az nyert. Aha, na hát az akkor külön. És az alapján döntöttek így, hogy elméletileg mindkét játékos látja azokat a beállításokat, amit a host játékos ugye megalkot, tehát hogy van-e hosszabbítás, meg 11-es, vagy nincs. Úgyhogy ezt mind a két játékosnak ellenőriznie kell most már. Hát igen, azért az nem árt, mert ilyeneken el lehet csúszni, hogy az ember arra számítana, hogy nem ér véget, megy tovább, és közben a játék megáll aztán. Így van, tehát a host tudja beállítani, de a másik játékos látja, hogy mi a beállítás ugye a meccs előtt. Így van, és akkor lehet jelezni, hogyha igen, pontosan. Nem működik jól a dolog. Ugyebár hát most nagy kérdés, mert azt gondolom, hogy azért a győzelem, hogyha nekünk meg lenne, az megkönnyíteni ugye Gulacsnak a dolgát is a következő meccsen. Mégiscsak másabb lehet úgy játszani azért, hogyha tudod, hogy a honfitársad nyert, és tulajdonképpen előnybe vagytok, mint hogyha úgymond az eredmény után kellene menni. Igen, hogyha előnyben van egy csapat, azért egy kis plusz nyugalmat tud azért adni. Szerintem. Ahogy én egyébként észrevettem itt a Pestnél, azért, hogy mondjam, tehát a futballnak az egy ilyen íratlan aranyszabály szerintem, hogy az egy gólos vezetés az olyan, mintha nem is vezetnél, amíg nyilván le nem fújja a játékvezető, mert hogy annyiféle variációból, annyiféle helyzetből, momentumból születhet gól, de itt ez a PES-ben is talán hatványozottan igaz, hogy itt igen. Tehát egy szempillantás alatt kialakulhat valami, amiről még nem is gondolnád, hogy gól lehet, és aztán ott van, hogy hoppá, már a állódban landolt a labda. Igen, és összességében azt kell mondjam, hogy bár 2-1-nél volt ez az óriási helyzetünk, amiből ugye a kapufa született, tehát eldöntettük volna, és megnyerettük volna már a meccset, de a játékképét nézzük, azért szerintem a 2-2 reális eredmény volt, azt kell mondani. Igen, és hogyha igazából tényleg egy picit belemegyünk abba, hogy az előző mérkőzésen az erőviszonyokat tekintve mit láthattunk, akkor egy picit nekem azért az feltűnt, hogy szerintem mi még azért örülhetünk annak a 2-2-nek, mert ott persze volt kapufánk is, nyilván, tehát most, hogyha az nem kapufa, hanem ugye a igen. Gól, akkor teljesen másként alakul, de úgy mezőnybe Ron remekül játszott, és fölényben igen, volt. Is fölénynek nőtt, igen, de viszont az egy óriási helyzet volt, tehát az
Igen, egyébként ez mindig érdekes része, hogy ezt meccsen belül mennyire érdemes ezzel foglalkozni. Értem én ezt úgy, hogy aki például hajlamos elveszni itt a részletekbe, és ugye azon töprengeni, hogy mondjuk, jaj, hát nem ment be az a labda, és abból kaptam egy gólt, hogy mi lett volna, ha, és pont ezen múlt, és ezen így rágódik, ezen így nem tud túl lendülni, főleg amíg a mérkőzés tart, az azért rányomhatja a bélyegét igazából a meccsre. Így van, tehát az igazi profikat szerintem pont azt különbözteti meg, vagy az bármilyen más sportágban is igaz, hogy pontos az ilyen szituációkkal nem foglalkoznak, tehát ugyanúgy mennek tovább, bármi történik. Nekem a nagy kedvencem egyébként Rafael Nadal kitűnő példa erre, hogy mentálisan annyira erős, hogy minden egyes szituációban oda tud fókuszálni, attól függetlenül, hogy épp az előző pontot elvesztette, vagy sem. Tehát itt is nem szabad foglalkozni, hogy kimaradt a helyzet, vagy épp gólt kaptunk. Csak mindig a következő akció, vagy a következő passz szabad járni az ember fejében. Egyébként mennyire ismered a játékosokat, tehát hogy mennyit játszottál már ellenük, vagy hogy érzed így, mennyire lehetnek mondjuk nemzetközi porondon erősek? Hát röviden válaszolva sem ennyire, hiszen ugye ezt a felkérést is egy héttel ezelőtt kaptam, ugye, és most egy hetem volt rá, hogy egyáltalán felkutassam a játékosokat, vagy picit össze tudjam gyűjteni a legjobbakat, meg ki tudjam választani. Úgyhogy hát ők tulajdonképpen egy ilyen, van egy Press Club nevű honlap, ahol zajlanak ugye bajnokságok, illetve van egy Discordon zajló szuperliga is, és ott ők egymás között játszottak ugye eddig. Azonban ugye tudjuk, hogy egy nemzetközi szint az mindig azért más, úgyhogy ezt is ehhez is hozzá kell szokni. Úgyhogy ezért is voltam kíváncsi arra, hogy tudunk helyt állni, de egyelőre abszolút. Igen, nagyon úgy tűnik, hogy persze kevés információnk van arról, hogy Ron is mennyire lehet ugye az izraeli játékosok közül a legjobb vagy a legerősebb, mert ugye ő nem volt ott az Euro csapatban, és ott, ahogy ugye beszéltünk róla, ott azért elég meggyőző teljesítmény nyújtottak az izraeliek. Hozzáteszem, ugye azért azt ne felejtsük el, hogy az európai labdarúgásnak több olyan országa is van, akiket alapvetően nem feltétlenül az öreg kontinenshez sorolna az ember, viszont ugye a labdarúgásban maguk a nemzetek kérvényezhetik, hogy ezeknél a selejtezőknél hova is szeretnének tartozni. Aztán, hogyha megfelelő a kérvény, akkor természetesen az UEFA vagy a FIFA elfogadhatja, és akkor így megtörténhet a kontinens váltás. Izrael egyébként így van az európai selejtező csoportban, de ha jól tudom, akkor Kazasztán is nem olyan rég kérvényezte például lesz, de a legismertebb eset erről ugye az mindenképp az ausztrálokat érinti. Ők az óceániai zónában lennének alapból, hiszen az ország az oda tartozik, viszont ők arra hivatkozva, hogy nincs elég nagy versenyhelyzet számukra, és egyébként valóban kimagaslanak ott abszolút a mezőnyből, ezért ugye ők az ázsiai régióban selejtezhetnek, mondjuk, hogyha világbajnokság van. És közben, hogyha jól látom, akkor megteszik a srácok az előkészületeket, hogy öröghessen tovább ez a mérkőzés. Érdekesség még a PES kapcsán amúgy, hogy vannak ezek a formák, tulajdonképpen a zöld nyíltől egészen a piros nyílig. Picit avas már be így engem is, meg a nézőket is. Azokon kívül, akik mondjuk esetleg nem vágják ki újból a Pest, hogy erről mondjuk online érdemese, vagy hát lehet ezzel foglalkozni, hogy mi a helyzet. Szerintem kell foglalkozni, mert ugye a forma az számíthat, hogyha épp gyenge formában vannak ugye akár egy-kettő vagy több játékosod, és ugye ezt a nyilak is jelzik, akkor ugye nehezebb lesz játszanod. Ugye itt is élőben frissítik ugye a dolgokat sokszor, úgyhogy
szerintem befolyásolhatja a forma a mérkőzéseket. Mit ad, vagy mit veszel egyébként? Tehát, hogyha mondjuk egy felfelé mutató zöld nyíl van a játékos mellett. A lövéseknél, tehát most mennyire passzolnak pontosan, mennyire lőnek, ilyesmi szerintem ilyeneket befolyásolhat. És mert gondolom a felfelé mutató, illetve zöld nyíl és a lefelé mutató piros között azért már elég nagy a különbség, de úgy mennyire érezhető ez az ötös nyilak közötti különbség? Én úgy gondolom, hogy a visszajelzésekből mondom, de hát a profi játékosokat kéne megkérdezni, de én úgy láttam, hogy abszolút befolyásolja. Tehát egyértelműen érezhető. Itt is egyébként, ahogy néztem, taktikailag eléggé, hogy mondjam, ha nem is teljesen kap szabad kezet egy játékos, de azért rengeteg mindent be lehet állítani. El lehet mélyedni azért itt is, hogy egyrészt milyen felállást választasz, akkor, hogy milyen formában vannak a játékosaid, kit hova helyezel. Mennyire lehet egyébként ténylegesen a mélységeiben elmélyedni, illetve hogy mennyire kell mondjuk például egy meccsen belül az ellenfélnek a taktikáját nézni, hogy te mondjuk ahhoz adaptálódj, vagy időközben változtatásokat tudj létrehozni, illetve hogy lehet-e, hogyha mondjuk nem tudom, neki három csatára van, emberfogást állítok be, vagy még mélyebb védekezést, vagy hogy a szélsők többet mozogjanak előre-hátra, stb. Ilyenekre gondolok. Egyrészt ugye még az előbb a labdakezésre nem tértem ki, közben kapom olyan információk, hogy nem csak a passzolás, lövés, hanem a labdakezelés is befolyásolja a forma, ugye, hogy épp tehát a lefele nyíl, vagy a meg ugye a lomhában is mozognak a játékosok, tehát ha összességében ezt nézzük, akkor ez eléggé befolyásolja tényleg a játékot. A taktikákról kapcsolatban pedig én szerintem mindig figyelni kell, hogy az ellenfél is milyen taktikával jön, és sokszor annak megfelelően érdemes a te taktikádat is meghatározni, vagy esetleg módosítani akár meccs közben is. Itt is láthattunk meccs közbeni változtatásokat is egyébként, akkor megállították a játékosok, és módosítottak valamit. Úgyhogy most úgy látom, hogy ezt a három csatáros felállást láttam én most ezen a meccsen is a két játékos, illetve a korábbi meccseken is, de lehet, hogy látunk még aztán más felállásokat is. Igen, elképzelhető egyébként, mert és ahogy amint kitűnt, és akkor nézzük is meg, mert közben már a játékosok ugye állítgatják a csapatukat, és ez mindenképp érdekes lehet. Szóval nézzünk bele. De lehet, hogy villámgyorsan megoldották a srácok, így van. Szóval megtörtént, aminek meg kellett történnie. Készen áll mindkét játékos, hogy folytathassa, ugye továbbra is a Barcelonával van, ugye Karesz és Ron, aki Juventust irányítgatja, és akkor aranygólra megyünk. Az aranygólnál az is érdekes, hogy annak is van jelentőség, hogy ki kezdi a mérkőzést, ugye ez épp változó lehet, hogy épp ki kezdi a meccset. Most amelyik csapat ugye kezdi, annak rögtön ott az esélye ugye egy gólt szerezzen akár az első támadásból, és arra ugye a másik nem tud válaszolni, úgyhogy... Igen, ez egyébként abszolút igaznak, közben kaptunk hangot is. Nézzük meg, hogy mennyivel lesz jobb majd a szerver, mert az mindenképp fontos dolog. Közben azért hoppá, amit mondtál is középkezdésből. Ajjajjaj, csak részleteket láthatunk. Hát... És igazából csodálatosan jött ki a kapussal. Hozzáteszem Karesz, nem tudom mennyire zavarta amúgy Ront, hogy szerintem neki sem volt ugye folyékony a meccs. Minden esetre most mindkét oldalnál adódott egy olyan szituáció, amiből akár meg is születhetett volna a győztes gól. Na ez nem semmi lett volna amúgy rögtön. Igen, rögtön látottunk egy példát erről. Igen, ami beigazolódott, óriási űrt átongott ott a védelmünkben, és ezt majdnem ki tudta használni Ront. Viszont meg Jordi Alba előnyösebb helyzetben van, így van, és aztán Dembélével hozhatja. Griezmann hátrébb. Szóval még amire ki akartam térni majd, de lehet, hogy azt majd
igazából megbeszéljük két mérkőzés között, az inkább a taktikára vonatkozik, és most arra figyeljünk, hogy kinek van lehetőség esetleg újabb helyzetig jutnia, mert nekem kicsit úgy tűnik, mintha az Iram az egy fokkal nagyobb lenne, vagy legalábbis nagyobb elszántsággal jöttek ki a meccsre a fiúk. Egyébként ez akár abból a szempontból még be is válhat, hogy ugye sok futball csapatnál az előfordul, hogy mondjuk az első negyed órát megnyomják, és ami a csövön kifér, letámadnak, ahogy lehet visszaszerzik a labdát, és helyzeteket alakítanak ki. Ugye aranygólnál, hogyha megszerzed a gólt, akkor te nyertél, de ez is egy taktika lehet tényleg, hogy megpróbálsz ilyen úthengerként átmenni az ellenfélen, és hát ha bejön, persze rá lehet faragni, mert az nagyobb fókuszt igényel, meg hogyha hátul vagy középpályán van egy kisebb űr, ezt az ellenfél ki tudja használni, de ettől függetlenül azt gondolom, hogy mintha nagyobb elánnal fociznának most mindkét oldalon a srácok. Mindenki igyekszik mindent beleadni, szerintem, az nem kérdés. De egyetlen rossz megmozdulásra dönteti a mérkőzést. Igen, és láttuk azt is, hogy egy, hogy mondjam, kicsit előrébb tartózkodó csatár megkapja a labdát, ha ki tud lépni, vagy nem, nincs nagyon ugye védője, nem figyel rá senki, vagy mondjuk egy Ronaldo, akivel azért lehet cselezgetni, meg villámgyors. Igen, szerencsére ki tudtuk szorítani most, de visszajött. Igen, azt nézem én is, viszont a háta mögé kapta a labdát, de rögtön vissza sikerülne szerezni a labdát, ha nincs ott Piqué, ez nagyon kellett, és aztán Busquets passzolja fel Suáreznek, majd Rakitic. Meg egy jó észrevétel, Messi. Én gyorsan megváltozott a meccs képe, előbb még mi aggódhattunk volna, és aztán már a másik kapu előtt van némi felindulás, de lövés ebből nem lesz, viszont marad nálunk, ez meg így lesz, Griezmann. Sőt, nem csak ő. Igen. Nem, amúgy az aranygólban szerintem van egy abszolút ilyen lélektani feszültség is, tehát senki, tehát gólt is akarsz szerezni, mert tudod, hogyha gólt szerzel, akkor azonnal vége a meccsnek és nyertél. Viszont ott van benned az, hogyha te kapsz gólt, akkor ugyanez a szituáció áll fenn. Tehát azért ez benne van, hogy próbálsz merész is lenni, meg azért annyira nem, mert... Igen. Megmondom őszintén, én mindig is jobban szerettem az aranygólt, mint a büntetőket, mert ott annyira kiszámíthatatlan a 11-es párbaj, hogy inkább azt mondom, hogy legyen aranygól. Hát ez meg a másik egyébként, igen, hogy simán megtörténhet. Felborítják ott. Talán Messi volt az. Újra hét a meccset egyébként. Igen, úgy hagyja játszani a srácokat, de valamennyire igaza van, mert legalább így nem ő a főszereplő. Persze, abszolút. Egyébként magát a játékvezetést, azt mennyire tartod reálisnak, vagy mi a véleményed róla? Tetszik, nem tetszik? Szerintem a PES-ben reálisabb a játékvezetés, mint a FIFA-ban. Hoppá! Nem lesz belőle helyzet. Ilyen apróságot lefújja a játékvezetőt a másik focis játékban. Szerintem indokolatlanul sokszor, úgyhogy azon lehetne javítani. A PES-ben szerintem jó vezeték. Az megint egy jó észrevétel, ki tud lépni az argentinnal, Karesz beadja középre, és ott van a gól! Gyönyörű támadás. Abszolút. Dembelével tehát. Most ilyenkor illene kilépnie ugye az ellenfélnek. Így van, de jön is a pauz. Ez pedig azt jelenti, hogy kérem szépen, Stay Home European Nations Cup-on a magyar válogatott Karesz révén hát győzelemmel debütál, méghozzá Izrael ellen. Karesz tehát egy 2-2-es küzdelmes mérkőzés után az aranygólos hosszabbításban betalál és ezzel megnyeri a mérkőzést. Hát hogyha le akarnánk egyszerűsíteni a dolgot, akkor azt mondhatnánk, hogy most már csak kulacson a sor, és onnantól kezdve igen, akkor megvan a győzelem. Itt jó kis meccs volt így nyitó, vagy hát kezdő mérkőzésnek, azt kell, hogy mondjam.
Úgyhogy az tényleg szemfüles volt, ahogy ott Messi-t sikerült kiugratni. És az az érdekesség, hogy egy fokkal nekem, és most nem összehasonlítgatni akarom, tehát Isten ments, de hogy Ronaldóval aktívabb volt Ron, mint a másik oldalon mondjuk, ugye Messivel Paresz, és ennek ellenére elég volt egy villanás, és te is említetted, hogy tényleg egy ilyen apróságnak tűnő dolog, de akár képes eldönteni a mérkőzést, és azt gondolom, hogy erre most láthattunk szintén egy példát. Igen, amit mondtam a meccs eleje felé is, hogy a Karesz ezekben a kiugratásokban nagyon erős, és azt láthattuk, hogy itt a hosszabb, illetve itt az aranygólos részben tudatosan játszott arra rá, hogy ott Messi-t próbált ugye jobb oldalon kiugratni, és bízott benne, hogy el tudja dönteni a mérkőzést, és végülis ez így is lett. Viszont ez így abszolút egy jó dolog, mert hogy számunkra azt jelenti, hogy győzelemmel kezdhettünk a B csoportban. Így van. Most még egy mérkőzést kéne nyerni, és akkor meg lenne az Izrael elleni párharc. Így van, ha esetleg, ugye, ez nem sikerül, akkor egy harmadik mérkőzésre is sor kerül. És akkor az dönt, így néz ki tulajdonképpen a best of 3, vagy best of 3, vagy a legjobb 3, ugye, két győzelem dönt ilyenkor egy párharcról, viszont akkor ugye nincs döntetlen, tehát nem mérkőzést le kell játszani, úgy értve, hogy addig, amíg ki nem derül, hogy ki lesz igazából annak a párharcnak a győztese. Nem tudom, hogy van esetleg arról információ, hogy Kulacs ellen majd kilép pályára. Abszolút. Az ellenfél az mind a három meccsre Ront nevezte. Úgyhogy... Hát végül is akkor egyrészt vagy ennyire bíztak benne, hogy ő majd igazából itt egyedül mondjuk megoldja a dolgot, és azért hozzáteszem, hogy ugyan aranygóllal nyertünk, vagy hát nyert Karesz, de szerintem ez a párharc, mármint Magyarország és Izrael között még azért nincs lefutva, mert Ron egy kiváló képességű játékos. Abszolút. És hát azért ne felejtsük el, hogy az a középkezdéses jelenet az ott eléggé komoly volt. Tehát ott pengélyen táncoltunk, mert nagyon kevesen múlt, hogy például ne dőljön el rögtön az izraeliek javára. Viszont akkor várjuk meg, hogy... Igen, most úgy láttam, hogy mégiscsak változtatnak, ez érdekes, és Orel fog játszani Izraelnél, aki ugye az egyik legjobb játékosuk volt a Eurón is. Uh-huh. Ez nekünk nem biztos, hogy egy jó hír. Igen, ez mindenképp érdekes de lehet. Ez érdekes, mert ugye nem így adták le, tehát... Aha, tehát abszolút előre le kellett adni a line-upot, ugye? Igen, előre kellett leadni. Uh-huh. Úgyhogy ez nem tudom most akkor, hogy szabályos. Hát jó kérdés, ugye lehet azt észrevették, hogy hoppá, Ronnak. Hát alapesetben ugye úgy volt a csapat taktika egyeztetve, hogy jó, megnyeri mind a két meccsét, vagy ne adj Isten három meccsben nyer, és akkor minden oké. Okay. Lehet, hogy így, hogy az elsőt elbukta, így muszáj voltak hívni valamelyik nagy ágyút. Érdekes, mert itt próbáltam megnézni amúgy, hogy esetleg mely meccseket játszott a Orelt, de nagyon jöttem rá sajnos. De az biztos, hogy elég pofás kis győzelmeik lettek. Mondom, egyedül az osztrákok ellen játszottak egy 4-4-et. Igazából az összes többi meccsüket megnyerték. Ebbe persze van szoros is, mert hogy mondjuk Oroszország ellen csak 5-4-re sikerült nyernie Izraelnek az egyik mérkőzésen, vagy 4-3-ra a lengyelek ellen. Tehát azért itt simán arról is lehet beszélni, hogy akár hogy a másik csapatnak, vagy egy X-nek is benne lehetett volna a lehetősége, hogy pontot vagy pontokat szerezzen, de azért voltak elég komoly győzelmeik is, például Izlandot
Egy alkalommal 8-1-jel ütötték ki. De 7-3-ra megverték a lengyeleket a visszavágón. Úgyhogy azt gondolom, hogy igen, képesek a nagyon-nagyon jó teljesítményre. Ráadásul hozzáteszem azt is, hogy ugye az iEuron például ugye a csoport elsők rögtön tovább jutottak, tehát itt Izrael ezt szerezte meg, 8 meccsből ugye 22 pont, még a mögöttük lévő Ausztria 14-et szerzett csak, tehát minden igaz, akkor ezen igen, felül csak a görögök voltak igazából, akik még nagyobb arányjal nyerték meg a csoportjukat tulajdonképpen. Most az az érdekesség közben, hogy nem lehet játékos cserélni, tehát az egész párharc előtt kellett ugye leadni a kezdőcsapatot, viszont arra hivatkozva próbálnak játékos cserélni, hogy elment az internet kapcsolata ennek a Ronnak, és ezzel próbálják azt elérni, hogy valahogy cserélhessenek jelenleg. Na hát ez azt jelenti, hogy akkor ezt meg kell oldaniuk az adminoknak, ugye? Hát most igen, most az erről az adminoknak döntenie kell. Jó, hát akkor csinálunk egy olyat, hogy én még azt gyorsan elmondom, hogy aki teheti, és van kedve, az támogathatja az országos mentőszolgálatot ebben a járványos időszakban. Ők az igazi hősök egyébként, hozzátenném így zárójelben. Szóval van lehetőség ugye adományozni még hozzá. A Twitch adás alatt van egy link, arra donate feliratra kattintotok, akkor ezt meg is tehetitek. És akkor mi tartunk egy röpke szünetet igazából, és amint van fejlemény, hogy mi történik a második párharcon, természetesen jövünk vissza, és elmondjuk nektek, és aztán pedig folytatódik ezáltal a Stay Home European Nations Cup, de a legfontosabb, hogy a Magyarország-Izrael párharc állása egyenlőre, ugye Karesznek köszönhetően az aranygól azért kellett, de ettől függetlenül 3-2-re ugye, hozta az első meccset, és összesítettben, tehát 1-0-ra vezetünk Izraellel szemben, úgyhogy hamarosan folytatjuk innen.
Ha minden igaz, egyrészt köszöntöm újra a nézőket, mert hogy folytatódik a Stay Home European Nations Cup, méghozzá Pro Evolution Soccer 2020-ban. Ráadásul ugye Magyarország Izrael ellen játszik, jön majd a második mérkőzés. Szóval, ha minden igaz, egyrészt nem vagyok egyedül, itt van még velem mindig Red Wing. Szia, téged újra köszöntelek. Én is köszöntök mindenkit, itt vagyok továbbra is. Szóval, hogyha minden igaz, akkor ténylegesen most már megtörtént, hogy döntöttek a fejesek, és elkezdődhet a második mérkőzés. Méghozzá, ha jól látom, akkor ugye ott van Kulacs, és valóban Orel lesz majd az ellenfele. Így van, az adminok lehetőséget adtak a cserére, ami bár szabályok szerint nem lehetne lehetséges, de mégis engedélyezték, úgyhogy egy mondjuk váratlan még erősebb ellenfél lesz most. Ugye hát ez az egyik, hogy olyan, hogy tudja ugye Kulacs venni itt az akadályokat. A másik pedig, hogy igen, azért, hogyha ténylegesen ugye Ronnak elment az internete Azurról, akkor azért talán mégiscsak ugye egyrészt egy jótékonysági kupáról lévén szó, azt gondolom, hogy ez teljesen jó döntés, hogy jól van, akkor játszon egy másik játékos helyette. És hát megnézzük, hogy olyan ugyanazokat a csapatokat választják-e. És amit egyébként még szerettem volna mindenképp elmondani, az például az, hogy ugye a két játékos, mármint Kulacs és Karesz, ők összefutottak egyébként ugye ezen a selejtező kis tornán, hogy kiderüljön, hogy kik lesznek ugye a magyar válogatott játékosai. Közben viszont azért megmutatom nektek a legfontosabb képet. Szóval már állítgatják a játékosok, és továbbra is Juventus-Barcelonát nézhetünk majd, ez az egyik. És akkor, itt például gyémánt alakzat van a Juventusnál, ugye, hogyha jól látom. Douglas Costa, Dybala, Matuidi és Pjanic révén, viszont a másik oldalon, ugye, persze ez is mondható, hogy 4-3-3, de mégis ugye itt jobban kirajzolódik talán, hogy mondjuk három szűrője vagy középpályása van a Juventusnak, aki összeköti a támadó és a védősort, és ugye Douglas Costa, Ronaldo és Higuain felelne a gólokért. Még azért a másik oldalon azért ott sokkal sűrűbb a középpálya, tehát a Dembélé, De Jong, Busquets hármas révén. Ez milyen, mennyivel lesz így másabb stílus a Horeldnek és Kulacsnak? Szerintem most így ez más lesz teljesen, az egyik ez egy két csatáros felállás, a másik az pedig egy három csatáros, úgyhogy az Orelnek a taktikája most nekem úgy tűnik, hogy inkább középre fog fókuszálni, kevésbé a szélekre, mint ahogy például Karasz is tette, meg a 4-3-3-nak ugye sokszor a szél ugye az erőssége, és úgy gondolom, hogy az izraeli játékos most inkább középen fog támadni leginkább. Na hát akkor elvileg egy dolgunk lenne, vagy dolga lenne Kulacsnak, hogy ezt megakadályozza. Visszatérvén egyébként ugye, hogy a magyar játékosok, méghozzá a ma látott két magyar játékos, Kulacs és Karácz ugye az elődöntőben összefutott, és akkor egy nagyon szoros 2-1-et játszottak, mármint itt most a BO3 eredményét mondom el. Kulacs nyerte az első meccset, aztán Karesz egyenlített, és a harmadik meccset szintén Kulacs tudta megnyerni. Úgyhogy ebből a szempontból ugye két nagyon hasonló kvalitású játékosról beszélhetünk, és azt gondolom, hogy azért ez előrevetítheti azt, hogy azért itt Kulacs is tényleg megpróbálja majd kihozni magából a legjobbat, és ha minden igaz, akkor ő is ugye... Nem, ő lesz most a Juventusszal, így van? Tehát a Barcelonával. Barcelonával, így van, most már látom. Igen. Ott ki is jelzi egyébként. Igen, most már én is fölvettem a szemcsimet, aztán egyből láttam, nézd, hogy... Mondtam inkább, hogy aki esetleg nem vette észre, az ott alul ki vannak írva a nicknevek. És akkor a Juventusszal ugye az izraeliek erősebb játékos, legalábbis papíron, aztán majd meglátjuk, mert lehet, hogy Kulacs úgy felbátorodott csapattársa győzelmén, sikerül kifejelni, szóval úgy felbátorodott, megérezte, hogy nincs itt semmi probléma. Egyébként ez nagyon érdekes, de a csapattársnak is sok löketet adhat, tehát azért nem mindegy, hogy milyen eredményt produkál, ugye, főleg aki kezd, mert ott azért a másik is láthatja, jó, hát hogyha neki ment a győzelem, ha már csak ebből indulunk ki, akkor azért az ember rögtön elmondja, hogy jó, akkor nekem is mehet, miért nem mehetne.
Így van, abszolút. Egy jó versenyző típusra ez csak pozitívan hat. Ulacs Máté egyébként, ő 26 éves, szintén a szlovákiai Nagymegyerben lakik, és hát talán mondanom sem kell, de ő is imádja a focit. Ki hinné, hogy aki labdarúgós játékkal játszik, az amúgy szereti a focit. Bár egyébként biztos vagyok abban is, hogy vannak sokan, akik csak a játékot és magát a sportot mondjuk. Lehet, hogy valamennyire kedvelik, de hogy nem rajonganak érte, vagy stb. Közben nézzük csak, mert hogy vezetett egy támadást Orel. Aztán háromszögezés után be tudta játszani Ronaldónak, de a védelem a helyén volt, és még el is jutott igazából Messihez a labda, aztán kapja is vissza Sergi Roberto, és ott a hátsó alakzat is játszott egy kicsit, passzolgathat Piqué, és aztán tovább Jordi Albának. Na, ez viszont így egyelőre nagyon szép építkezés. Úgy tűnik, hogy talán egy fokkal higgadtabban passzolgatnak Ulacs, csak az a baj, hogy amit beszéltünk is, hogy pont középen tömörül. Ugye? Ezért ott veszélyes lehet, mert hogyha ott le tud csapni a labdára, mint azt láthattuk ugye ellenfele, akkor villámgyorsan akciót indíthat. Igen, Kulacs nagyon szépen megtartja a labdát egyelőre, és ez azért is jó, mert el lehet ezzel bizonytalanítani az ellenfelet. Tehát attól azért még messze vagyunk, hogy ennyitől elbizonytalanodja. Így van, megpróbálja azért irányítani a mérkőzést, és az nem egy rossz dolog, mert hogyha mondjuk egy erősebb ellenfél van, és mondjuk erről tudsz is, akkor az sokat jelenthet, mert hogyha ugye nincs a labda a másiknál, akkor az bizony frusztrációt okozhat, és azért azáltal eléggé nehéz, hogy mondjam, tehát így uralni a meccset, vagy helyzeteket kialakítani, hogyha jóval igen, kevesebb. Igen, hogy játékba jönni igen. Egyszerűen az ember, mivel nincs nála a labda. Igen, és ez sokan talán nem tudom, úgy hiszik, hogy hát itt most nyomsz párat a kontrolleren, tökre belejöttél, passzolgatsz néhányat, és akkor ott van az akció. Pedig azért itt is fel kell venni a mérkőzés ritmusát. Tehát azért rá kell érezned, hogy mi az, amit megtehetsz, vagy mi az, amiben esetleg jobb lehetsz az ellenfelednél. Tehát a feltérképezés, a belemelegedés az igazából nagyon hasznos. Hoppá, igen, ott forgolódik, de jól van odaért De Jonggal, nagyon szépen csinálta Kulacs. Viszont az akcióját nem tudja elindítani, mert visszaszerzi gyorsan Orel. A labdát. Igen, jönnek is középen a támadások, ahogy arra rá számítani lehetett. Rűha, ez pedig a végleteki kijátszott. És azt néztem én itt a bírónál, hogy vajon beinti ki a lest és lefújja, de nem így történt. Precíz, pontos és egy gyors passzos játékkal Orel tehát vezetés szerez Izraelnek. Az az igazság, hogy ez egy teljesen tudatos támadásnak tűnt. Szerintem valami ilyen kombinációra próbál majd rájátszani. Igen, ott abszolút nagyon üresen maradt. Ha jól láttam, ugye... Igen, Igain volt az, de már előtte is. Hoppá, ez megint egy óriási kiugratás! És rögtön ott van a második, és... Azért én reménykedtem benne, hogy esetleg les lesz, de nem lett les, úgyhogy megint ezek a kiugratások egyelőre nagyon jól működnek Orelnél. Na de ilyenkor a kérdés ugye, hogy mert győzni, hogyha győz az ember, akkor azt lehet mondani, hogy nem nehéz, és nem biztos, hogy teljes egészében megkívánja, hogy kihozza magából a legjobbat az ember, viszont amikor hátrányban van, akkor tényleg mindent meg kell tennie. Úgyhogy meglátjuk, hogy Kulacs milyen erőt tud még előhúzni. Ronaldót sikerült eltüntetni viszont Higainnal, csodálatosan csinálja, viszont nincs meg az újabb gól. De kellett ez igazából. Ter Stegennel nagyot fogott most. És micsoda letámadás, de ennek ellenére nagyon szépen és magabiztosan hozza föl Kulacs. De ebben a pillanatban lejár az első félidő. Hát igen, ugye egy mutató, amellett, hogy ugye a 2-0 nyilván a legfontosabb, tehát a végeredmény, de azért hozzáteszem, hogy az, hogy 3-ból 3 kaput talált, míg nálunk ugye ez 0-0, azért az, hogy mondjam. Tehát statisztikából soha nem szabad kiindulni, de azt gondolom, hogy ilyenkor azért mindenképp egy fontos tényező, mert nulla kapura lövéssel azért nehéz, akár még csak egy döntetlent is elérni, bár azért azt meg lehet oldani, csak nem akkor, hogyha hátrányban vagyunk. Igen, nem véletlenül akartak játékos cserélni, most láthatjuk. Szép sarkazás közben Oreltől.
kiszérre Matuidinek. Laposan adja be inkább, ez pedig így lesz, így is van. Na ez már ugye a védelem mögé való bepasszolást jelentette. Annak ellenére hozzáteszem, ez csak az én szerény véleményem, például ebből a kiuratásból Messi kapja, és még nagyon szép volt ez a boka mozdulat, és ott van a szépítés! Hát ezt így kell csinálni! Gyönyörű volt! Szóval pont ezt akartam előtte mondani, hogy annak ellenére, hogy nem rúgott kapura kulacs, és hogy 2-0-ás hátrányban van, én ebben a meccsben nem érzem azt maradéktalanul, hogy egyébként ez az izraelieké lenne. És lám, jön az első, és aztán egy nagyon kevesen múló. Na jó, azért ez többen múlt. Griezmann jócskán elérébb tartózkodott, de azt gondolom, hogy visszajött ebbe a meccsbe mindenképp. Nézzük a bedobás után. Meg sikerül-e tartani? Sajnos nem. De talán még oda tud piszkálni, vagy a paszba bele lehet lépni. Meg lesz Costa Rabioval, nagyon szép volt az összjáték, de ez csak eddig tartott. Ajjaj, nem szabad lenne ott elveszíteni a labdát. Még hogy Douglas Costa igazából nem tudta sem erőből, sem pedig helyezésből megoldani ezt a szituációt. Messit pedig eltüntetik. Kap is egy szabad rúgást a kis argentin. Viszont jön most egy pauz, mert hogy lesz némi változtatás. Igen, és már Kulacsnak több meccset láttam, amikor egy vagy két gólos hátrányból egyenlített ki. Úgyhogy nem szabad még őt leírni, abszolút. Hát akkor lehet, hogy erre edzette magát. Minden esetre egyből egy az egyelőre 100%, bárhogyan is nézzük, úgyhogy ha ezt a formát meg tudja tartani, akkor összejött a dolog. Bernardeschi közben jön Rábió helyett. Dybala meg Higuaínra. Na, ez megint les. Griezmann már másodszor van lesen. Bár egyébként nem csak ő, hanem ott középen Suárez is picit előrébb tartózkodott, csak hogy nem ő kapta a labdát, ugye? Egy picit talán erre kellene figyelni, mert ezek a passzok, vagy kiugratások egyébként látszik, hogy nagyon megfogják Orelt is egyébként. Közben szabad rúgás az izraelinek. Alika hiszem, hogy kapura lőné, bár meglepheti. Nem, inkább kicsibe. Te jó ég, micsoda! Bejátszás volt, ez nagyon szép figura volt. 3-1. Újra két gólos előnyben van az izraeli játékos. Ez nagyon bosszantú tud lenni, ilyen pontrugás gólokat kapni. Hát... ez is tanuló pénz, ezekre is fel kell majd a jövőben készülni. Ter Stegen közben fogott egy újabb Ronaldo lövést. Igen, amúgy ez érdekes, mert hogy tényleg olyan lukak szoktak keletkezni a védelembe, hogy... és megint Griezmann van lesen, hihetetlen. Nem tudom, hogy picit túl támadóra van-e állítva a játékos, vagy éppenséggel a másik oldal csinálja jól. Hogy így adják, fogalmazzunk úgy, hogy lesre futni, mert konkrétan szinte nem lehet neki passzolni. Megint leütközték Ronaldót, és megint egy nagyon jó helyről jár szabad rúgás Orelnek. Egy középre tett labda, és ott van a negyedik. Megint egy figura. Igen. Látszik, hogy nagyon tudatos játékot játszik, tehát pontrúgásokra is megvan a konkrét elképzelése, meg a mezőnyjátéknál is, hogy mire játszik rá. Douglas Costana. Ronaldóval ezt most nem sikerült megoldania. Hát igen, ez már nagy arányú győzelem, legalábbis egyelőre. Ilyenkor azért nehéz egyébként higgadtnak maradni, vagy éppenséggel nem csüggedni. Inkább az talán egy jobb szó. Nálad van egyébként olyan, hogy közben azt nézem, hogy hátha, de nem, sajnos ki tudják hozni, megint Douglas Costa, aztán Dybala. Szóval, hogy nálad van-e esetleg olyan, hogy mondjuk lélektanilag is
már akkora nagy a különbség mondjuk a hátrányba, vagy hogy így elengeded azt a meccset, vagy ez a amíg lehet addig mindent bele? Hát igazából én nagy feltámadónak, vagy egy fordítónak számítok itt. Nekem rengeteg olyan meccsem volt, amikor 3 vagy 4 gólos hátrányból fordítottam, úgyhogy főleg, hogyha jó formában vagyok, akkor nem szokott probléma lenni. Élő versenyen is volt olyan, hogy fél időben 3-0-ra vezetett az ellenfél, és a végén megnyertem 4-3-ra, tehát na. Mindig megvan Hoppa. A stratégiám, hogy ha hátrányba kerülök, akkor változtatok a felálláson és a mentalitáson egy jóval támadóbra, és sokszor ez azért meghozza az eredményét. Hol van egy hát kialakult vészforgatókönyve az embernek, hogy mit játszol ezekben a helyzetekben. Hát akkor már lehet, hogy direkt erre játszol és erre edzed magad, hogy na most akkor még egyel többet kapok, és akkor abból fel tudok állni. Az egyébként hozzáteszem, hogy óriási sikerélmény, de már hogyha csak egyenlíteni is tud egy 3-4 gólos hátrányból az ember. Igen, a lényeg az, hogy nem szabad soha feladni. Na lássuk, mert hogy Kulacs is küzd még azért bőszen, de Chiellinit sem egyszer, sem másodszor nem tudta átjátszani. Ez meg nem les? Nem les. Óóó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 
Maradjunk egy valószínűleg annyiba. Már valami lazább dolgot szeretett volna megpróbálni 4-1-nél. Igen. Hát olyannyira laza volt, hogy végül nem próbált meg semmit, tehát... Hát elhagyta a labdát, igen. Meg közben kapunk mi egy szabad rúgást. Na most úgy néz ki, hogy ugye lesz egy harmadik mérkőzés, ahol a harmadik játékosunk is lehetőséget fog kapni. Hengi. És meglátjuk majd, hogy ő... Hát ő... Egyelőre úgy tűnik akkor, hogy Orel lesz neki is az ellenfelem. Hát, szinte biztosnak tűnik. Úgyhogy, hát ha más nem, akkor arra lehet ezt most már az ő szemszögéből használni ezt a meccset, hogy mondjuk némileg feltérképezi. Igen, mindenképpen azt tanácsolnám, hogy a pontrugásokra nagyon készüljön föl, ilyen figyeljünk oda ezekre a kombinációira. Igen, meg az is látszik egyébként, hogy azért a széleket nem sűrűn erőlteti. Hát inkább azért itt középen megy ez a lazogatás. Lehet, hogy érdemes lenne egy olyan felállást is választani, még középen való védekezésbe erős. Hát minden esetre ugye letelt a mérkőzés, és ez azt jelenti, hogy 4-1-jel végződött méghozzá Orel javára a második párharc, ez pedig lefordítva ugye a Magyarország-Izrael összecsapásra itt a Stay Home European Nations Cup esetében, hogy egyenlített összességében ugye Izrael, mert hogy ugye az első meccset Karesz aranygóllal ugyan, de 3-2-re megnyerte Ron ellen, aztán ő eltűnt, mert az internete felmondta a szolgálatot, és aztán